A negyedik kívánság. Bicsibocs, irány az ágy. Nincs is sötét. Én nem úgy látom. De sok a csillag. Nézd! Szépen ragyognak a csillagok valóban. És mit kívántál az első csillagtól? Még semmit sem. Gondolod, hogy kívánhatnék? Nem tudhatnék. Madár szeretnék lenni, hogy repülhessek csillagmagasba. Szépen hangzik. A madarak többsége azonban már alszik ilyenkor. Majd én segítek neked az ágyba repülni. Magasabbra! Magasabbra! Aj, de szédülök! Végezetül kényszerleszállás. Csodás volt! Megismételhetnénk. Mára elég volt. Jó ét, kisfiam. De én szeretném. Pedig neked aludnod kell már, kicsikém. Olvassak talán esti mesét? Inkább egyet kívánnék. És mit méltóztatsz kívánni? Hát, ülni szeretnék egy felhő tetején, és az égig ugrani. Lehet, hogy az álmod elvisz egy felhőn. Az álma szép. Igen, az álma szép. Minden jól látható. Ott a házunk, arrébb buhúig a fák közt. Ott a tó is, ahol kvakér a béka. Uff! Végül lepottyantam az égből. Hát nem is hittem, hogy egy kis felhő biztonságos hálóhely. Nem, inkább tengeren aludnék, mint apukám. Akkor kívánd. Röpüljek viking hajón, és 7 tengeren át. Ha-ho, viking! Bicsibocs! Éljen Bicsibocs! Az újdonsült viking hurrá! Hát itt a vikingbocs, juhó! Hát itt a vikingbocs, juhó, juhó, juhó! Juhú! A viking páncélzat súlyos ám. Ráadásul nagyon forró, ezért kell aludnod, most már jó lesz. Jó, de van egy kívánságom. Egyetlen egy. Igen, az, hogy lássak egy hercegnőt. És hol találkoztok? Lássuk csak. Jobbat tudok. Szörnyű sötét van itt. Ó, végre egy távoli fény. Pincsimpocs, jöjjön, hercegnőnk boldogan várja önt. Hello, nagyságos Pincsimpocs. Lépj be kertembe, ennél velem egy kis tortát? Természetesen. Parancsolj. Köszönöm. Nem, Pincsimpocs, azok pálcák. Evéshez használjuk. Mifelénk a mancs is elég. Semmi baj, Pincsimpocs, csak a kis házi sárkányom. Egy kicsit mohó. Nos, biztosan eljövök újra, felség. Ez majdnem elfelejtettem Jöjj mi hamarabb vissza, kedves Pincsimpocs. Jövök. Bocsánat a zavarásért. Viszlát! Viszlát! Viszlát!
sárkány fölfalta. Sárkány? Merre jártál? Egy távoli országban, ahol pálcával esznek. Kína? Azt hiszem, küldött is valamit a hercegnő, de hol is lehet? Na hát, útközben elvesztettem. Na, majd megtalálod legközelebb. Ennyi kívánság épp elég. Csak még egy utolsót, anyu. Jó, kicsikém. Nem ígértél egy mesét? Azt kéred? Azt, egy mesét ér rólam. Talán teljesíthető. Lássuk csak. Hol volt, hol nem volt, Bicsibocs nem gyalogolt, lábát csizma nem törte, fölpattant egy felhőre, szedte, vette, teremtette, csillagokig addig ugrált, míg egy égi keresztútnál lezsupszolt a tengerbe. Szerencsére a vikingek arra vettek utirányt, adtak rá páncélinget, s kikiáltották vezérnek, míg a nagy Kínába érnek, átszelvén az óceánt. Bicsibocs a hercegnőnél pálcikált egy jó nagyot, addig ettek sárkányostul, míg a torta elfogyott. Vége. Hát, ilyen csodaszép mesét, anyu, ennyi kívánsággal. Köszi. De van egyetlenem, nekem is egy. Neked? Mi az? Tudod te jól, csak az, hogy szépen aludj el. Jó, értem. Érted egyetlenem? Köszönöm, jó ét!